Korom beterítette a környező utcákat. Ma nem igen lesz eső. Sose tudni. Az ő életük olyan, amiről mások álmodnak. Nincs határ. Nincs lehetetlen. Mi van? Azt hitted, egyedül vagy? Ám a szabadságnak ára van. Valamit titkolsz előlem. Az oké, ha nem mondasz el mindent, de ne hazudj. Azt hitted, majd vándorolgatsz ide-oda és kész? Lebuktunk. Ne menekülj! Csak feltennék neked néhány kérdést. Szerinted ez ilyen egyszerű? Vándorolsz következmények nélkül. Semmi sincs ingyen. A Van Rejtély és a Mr. és Mrs. Smith rendezőjétől. Mit mondtál neki? Mit mondtál neki? Jön a kemény rész. Jövőre mindenütt lehetséges. Vegyél mély levegőt. Hipervándor. Csak úgy tűnik, hogy könnyű. Hamarosan a mozikban.